Sziasztok, itt vagyunk megint, és egy nagyon tűzijátékszerű adás vár rátok, hiszen lesz itt ma egy CLS 63S AMG, és lesz hozzá egy M5, majd Csabi elmondja, már nem is csak M5, tehát én már nem tudom követni, hogy már mi hova fejlődik. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Model és Hobby, a modellautóbázis. Az egyik feketével fogunk kezdeni, amelyiken a gyémánt, nem, amelyiken a csillag van. A csillagosról mit kell tudni? Jani? János? Ugye az egy régebbi generáció, tehát hogy CLS 63S, ugye ez 585 lóerős szériában, de hát jó erős, ez főleg. V8 biturbo, ugye megy, mint az állat. Mert az kell. Igen, és ugye természetesen mind a két autóban mindent lehet kapcsolgatni, igen. Tehát hogy itt is van ez Sport Plus mód, olyankor az összkerék inkább hátulhajt, ugye ebbe is lesz majd ilyen, majd Csabi elmondja, úgyhogy rengeteg lóerő, még több nyújt, azt hiszem 800 Nm valamiben, ez valami ilyesmi. Igen, tehát hogy igazából ezt a két autót te szervezted le, én szerintem meguntad az életedet, vagy én nagyon félek a második kör elejétől, mind a kétszer, mind a négyszer. Igen, ezekkel az autókkal egyrészt, hogy gumit kell melegetni mind a kettőre, az halálbiztos, igen. De hogy ezekkel ott, hogy fog elférni ez az új koreográfia? Hát úgy, hogy ésszel fogtok menni. Néha a rendezvényen, amikor ilyen nagyon erős MS autókkal próbálunk vicceskedni az ügyfeleknek, akkor szoktuk mondani, hogy azért hoztuk ezeket az autókat, mert rossz idő esetére is van megoldásunk, mert egymás mellé rakunk négyet, és egyszerre padlógáztatunk, és olyan erősek, hogy arrébb forgatják a földet. Ez jó, tudom, gyenge, de aktuális igazándiból, úgyhogy erő is van hozzá, nem tudom, hát én is kicsit azért izgulok, hogy milyen lesz. Jó lenne ésszel megoldani valahogy. Én is ezt gondolom. Játszátok le, hogy akkor majd kimelegít a Mercivel. Jani. Hát, ugye? Hát csak megnézed. Hát ész kellett, akkor menjen. Ész kell, ja. Egyet melegíthet János. Marha jól néz ki egyébként. Igen, pedig nagyon ugye szép. Ez az előző generáció. Igen, és mégis a kis mat kerék hozzá. És mint megtudtuk, ugye különlegesség, hogy az AMG 6 év és 200 000 kilométer garanciát ad az autóra. Wow! Azért az nem valami. Az egy, hogy bátor, kettő, nagyon jó. Igen. Ami nekem az AMG-kben nagyon szokott tetszeni, az a hangjuk. Mert általában szenzációs hangjuk van. Ez a V8-as motor, bármelyik generációt nézzük, tényleg egy ilyen mennydörgés. És úgy látom, hogy a nézők is látták, hogy milyen autók jönnek, és megtelt el a látó megint. Én is felülnék. Inkább, mint hogy vezess. Nem, ez nem igaz. Ez nem igaz. Aha, jó van. Egész jó? Jó van. Jó veszi a fordulatot. Szerintem nem fog megtorpani. Ugye ez az S Plus mód, amit javasolt a tulaj, mert akkor azért nem, úgy el tudott indulni. Nem, arrébb ment, igen. Jó van. Az S Plus-ban mondta, hogy akkor azért elég nagy részét adja hátra a hajtásnak. Tehát igen, ami nektek kedvez, mert úgy akkor igazán lehet vele játszani. Kéne legyen. Amit még mondott a tulaj, hogy vadonatúj gumik vannak rajta, de annyira új, hogy viszont még bejáratni sem volt ideje sajnos, éppen, hogy idáig tegnap cserélték ki rajta, és idáig tudott eljönni, úgyhogy szerintem most pont lejáratódik róla az a finom filmréteg, úgyhogy nagyon komoly volt az egyenesben a tempó. Azt a mindenit neki. Jaj. Jézus. Tényleg én vagyok a hülye, hogy ilyeneket idehozunk. Figyelj, top speed tekintetében szerintem igen, azért az R5-öt kapirgálni fogja szerintem is a maximális sebességünk. Simán. Vagy legalábbis illene. Igen. Nagyon gyorsan ment az egyenesbe. Nagyon gyorsan. Kicsit elmelegedett, nem?
Figyelj, nem dösd úgy fékezik, beforduljon. 47,629 ezred. Teljes idő 1 perc 30,154 ezred. Az M5 az itt van, 46,245, de az M6 előtt van pont. Igen, és 40. Generációban az ami hozzá stimmel. Így van. Hát, elég fenyegető volt, ahogy kigyorsításnál. Igen, a váltást az a kis puffanat, aztán úszik. Na hát úgy azért haladt, 47,6 és összidőben is 1 perc 30 a két körön, tehát hogy azért az egy viszonylag jó időnek számít a kétkörös rendszerünkben. Mi úgy húztuk a belünket? Kicsit gyenge. Ne, igazából nagyon megjön az ereje egy bizonyos ponttól, és egyébként jól kezelhető minden, szerintem egy picit én ilyen gumit koptattam, mert az elején ilyen picit ilyen, tudod, ez a kenősen csúszkáltam vele, utána összeállt a történet, egyre jobban lehetett ugye kigyorsítani, úgyhogy ugye tényleg elrakja a seggét, tehát olyan a összkerékben, hogy nagyon jól ki lehet gyorsítani. Abból tudom mindig, hogy nagyon meredek volt itt az átmenés, hogy fenn a dombon topsolnak a levezető körbe. Úgyhogy megint nagyon örültek nekem. Én is. De tényleg ezzel az autóval már oda betalálni, hogy egyszer bele kellett öblítenem, amikor eltörtem jobbra, és még utána még egyszer egy pici öblítés, hogy meglegyen az egyenes, és ahogy behúzod, utána már úszik az egész, és utána befékezni. Nagyon jó ezt hallanom, köszi szépen, Csevikám, jó utat. De jól kezelhető, tehát meg lehet vele csinálni. Lehet vele csinálni, ez a lényeg. 47,6 nem rossz az. Hát gyakorlatilag szerintem a rajtban maradt egy ilyen 1-2 tized, mert ugye nem rajtoltam vele ilyen nagyon éleset. Aha. De hogy utána is úgy megindult, hát Jézusom, túl hamar van a kanyar, tudod, ez ugye 3-asig fel kell váltani hirtelen, brutálisan megy. Az érdekes, hogy amikor automata módban mentetek másodszorra a C43-mal, az egy minimálisan előtte van. Szerintem ebből majd Csabi most kihozza. De útra fenyegető a megjelenése is. Meg hát ahogy majd látod, hogy megmozdul, meg a hangja, meg úgy minden, meg amikor le van forgatva rendesen a célegyenesbe, akkor a váltásnál pöffen olyat, és hát nem kéket lehet, hanem hát feketét. ugye az utolsó kanyarom azért ez nem lett ideális így a full kereszttel. Igen. Borzalmasan nem váltotta fel a 3. Igen. Valahogy az egész autóból, főleg belül nem lesz sugárzok, hogy az ennyire fog menni. Aha. Tehát, hogy így vezeted, ilyen Gran Turismo-nak célesen, ilyen 450D, így vezeted, és ilyen kis kellemes, majd megjön az erő, és atya úristen, ott. Ja, azt néztük, hogy olyan tempó van, hogy a max speedre lehet, hogy esélyes, mert úgy érkeztél meg. Előtyintette. Igen. Nem akar hibázni. Nagyon komoly ez a morgás, ami jön belőle, ilyen igazi vadállati. Az egész autó egy ilyen vadállat. Igen. De ott tényleg olyan, mint egy repülőgép, mikor a kifutón elkezd felszállni. Üvölt. Hát egy picit már rossz szögbe ment a rázóra. Halljuk. Időmérés első kör 48,161 ezred. Teljes idő 1 perc 31,667 ezred. Akkor te nyertél mindkét 1 perc 31,667-es ezred. Nagyon visszafogott voltál magadhoz képest. Igen, nagyon kultúrált és visszafogott voltál. A második körben, a új kör kezdeténél láttuk, hogy ott azért megtisztelted, hogy ne legyen igen, baj. mert itt nagyon elúszott, és utána nem jól értem oda, aztán mondom, inkább akkor elveszem, mert nem tudom, hogy oda hogy tudom utána összeszedni, úgyhogy inkább csinyán. Kicsit lelógatod a fűbe, A tanácsokat köszönjük szépen. Milyen érzés menni vele? Hát gördületesen erős, ez egyértelmű. Tehát érdekes, egy ponton úgy megjön
jön az ereje, hogy ott hirtelen kihúzzák a szőnyeget alólad, de egyébként mókás, de hát iszonyatosan megy. És az, hogy a hajtás egy picit hátrébb hat, tényleg egészen jól lehet vele kijönni? Vagy lehet vele úgy játszani, hogy szeretnél? Nekem azért nem ment, mert hogy ilyen hirtelen jön meg az erő, és odáig jó, stabil, szépen jössz ki, és egyszer csak pedig nagyon eldobja emiatt. Aha. Tehát vagy a fordulat fölött kéne tartani, vagy alatta, vagy valami, de így, hogy a közepén egyszer beletol egy ilyet, ott mindenképp megcsúszik, mert olyan erős az autó, hogy a gumi az szegény csak egy ilyen mindegy, hogy van, kiszolgáltatott sorsú valami az autón, de csak szenved ahelyett, hogy átvinné az erőt. Támogatónk a Modell és Hobby, a Modell Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Ugorjunk át a másik autónkra, ami hát volt már ilyen M5-ünk itt. Ugye ez az első és egyben egyedileg összkerékhajtású verzió, erről sokat meséltél, de most mesélhetsz újra. De ez egy picivel még talán annál is többet tud. Igen, ugye ez a legújabb M5-ös, de abból ez egy AC Schnitzer verzió, ami azt jelenti, hogy természetesen erősebb, mint a széria 600 lóerő. Azt mondta a tulaj, hogy úgy 600 lóerővel azért ez egy nagyon kezelhető autó volt. Most 750 lóerő, így azért már viccesebb, azt mondja. Hát ő az egyike, aki panaszkodik, hogy gyenge az autó, úgy tűnik. De látod, mindig vannak ilyenek. Vannak. Hát nem is tudom, szerintem a 600 is már örületes, ahogy megy. Kíváncsi vagyok, hogy 750-nel mit fog tudni az autó. Egyáltalán ki tudjuk-e itt autózni ezt a különbséget, mert hát az autó is, ha jól emlékszem, gyorsabb volt, mint az R5-ös az egyenesben. Igen, az első R5-ös időnél, meg hát az első R5-ös időnél is talán gyorsabb volt. Végsebessége volt horrorisztikus, bár szerintem a Merci is eléggé... Igen, úgy nézett ki, hogy ebben is van potenciál. Hát figyelj, úgy kigyorsított a Merci, hogy az... Na mindegy, meglátjuk, hogy le tudjuk-e rakni az útra. Én szeretem az M5-ös, szerintem nagyon jó vezetni. De hogy 750 ló hogy megy el, nem tudom, meglátjuk. János, mit vársz? Hát az, hogy ott felszállunk ezzel is. De azért egy 130-140-be belenyalunk. De valami ott lesz. Én nekem is, hogy ez jutott eszembe, hogy már előzővel is azért viszonylag nehéz volt összerakni egy pontos kört, mert annyira szét akarta szedni az aszfaltot. Ez valószínűleg még nehezebb lesz, de az egyenesekben biztos, hogy ezzel nyerünk valamit, csak ugye nagyon észnél kell lenni, hogy ne menjünk be túl sokkal a kanyarokba. Igen. Játsszuk le és nézzük, ki kezdi a BMW-t. Menjek én? Nem mehetek én. Előbb is bejött. Ja, jó. Megyek én? Nem, de tényleg menjek. Megyek egy melegítőt, és akkor megyek egy melegítőt. Hát. Melegíts egyet, Csabi. Persze, mindjárt, csak még... Nem csak hogy tudjál róla. Összeszedem a gondolataimat. Csak elől a dolgokat. Pirelli van rajta. Láttam. Tudod, hogy az ahogy kell. Ez az a Pirelli, ami onnan híres, hogy megkaptam a tesztautót, és a garázsforgatáson akartam egyet driftelni. És bevált a középső csík a futófelületről. De csak a középső. Ezt emlékszem, ezt mondtam. Gurulok egy kört vele. De én ebben jól éreztem magam. Nem azt éreztem, hogy fogok halni. Na figyelj! A hideg futkos a hátamon. Azt nem tudom, hogy most azt a verziót választja, hogy végig driftel az egészet. Remélem, hogy nem. Na, nem váltott el a kettőt. Nem váltott el a kettőt, igen. Próbál vele észre menni. Igen, hála jó égnek. És te is így fogsz, mert eltöröm kezed lábad. Tudod, ebben van egy kapcsoló, hogy csak hátsó kerékre be. Tudom. Nem érdekel az a kapcsoló. Azt a rohadt gyors. Olyan, mint a mehet. Igen.
egészen annyi körben, nagyon félek. Nagyon rosszul néz ki. Van ott hely. Értelek, de észre. Ilyen téridőugrás van ott hátul. Igen, igen. Na, hát egy kicsit porolt. Ott vár a váltó, és előbb is várt. Időmérés első kör 46,748 ezred. Teljes idő 1 perc 28,150 ezred. Az elméletileg csak van egy 26-os időnk valamivel, meg a 22-es. Tehát harmadik idő 2 körön. 26-os szerintem az a Super 1.6. Ja igen, az a Super 1, tehát akkor abszolútban ez a leggyorsabb 2 körös időnk most, mert az M4-nél 2 másodperccel jobb. Nyilván a legjobb 2 körön utcai autóban, egy körön pedig ezzel a 46-748-szal, azzal egy 5 tizeddel lassabb, mint amivel már mentél, tehát a másik M5-ös idő, de ugye a rajtnál az a rajt. Ott nagyon sok maradt. Igen, manuálba hagytam, és aztán nem váltott át 2-esbe. Tehát 1-esbe volt, és nem váltott át 2-esbe, és mire arra rájöttem, eltelt az idő. Mind a két célegyenesre való kigyorsításnál is ugyanezt éreztem, hogy ott is, mintha idő lenne, mire vált. Igen, pedig elvileg gyorsba raktam a váltó, a Drive Logic-kal is a leggyorsabb, valamiért az nem reagált olyan gyorsan. Érezhetően erősebb, mint a széria, viszont pont ezért nagyon kell adagolni a gázt, tehát itt már nagyon át kell gondolni, hogy nyomod le a gázpedált, mert úszik 4 kerékkel ugyanúgy. Egyébként a balansz továbbra is tök jó szerintem, de ez a kör messze nem volt olyan jó, mint lehetett volna. Tam János, menj innen! Úgyhogy erő az van. Erő az van. Finomabban jön meg, mint a másikba, meg finomabban kezd el csúszni, mint ez. Ugye nem véletlen azért generáció különbségek vannak. Úgyhogy van, ahol már inkább feljebb váltottam egyel, mint egyébként mentem volna, mert a váltásokban sok idő benne maradt valamiért. Nem tudom, hogy az is módosítva lett, vagy csak a nagyobb teljesítmény nem tudja úgy kezelni, vagy mi történik. Itt 5 tizedről beszélünk, ami idézőjelben nem sok. De ez azért sok itt. Hát, de hogy tudjuk, hogy egy ilyen váltásban annál sajnos több marad. Told fel a 3-asra, most kézin vagy, Igen. Ha betolod még egyszer, akkor automatán vált. Igen, de a kézi az jó. Akkor így kézin tökéletes. De hát azért az M5 továbbra is fergeteges szerintem. Jó az, hogy összkerékhajtásúvá tették Ilyen ezt? erőt nem lehet máshogy átvinni. Igen. Azért ebbe a 600 lóerős teljesítmény skálába, kategóriába itt azért már szükség van az összkerékhajtásra. Azt hallottam, hogy Janinak az 1-ből a 2 megvolt, viszont a 2-ből a 3-ba Neki is valamiért akadt meg, csak egy fokozattal később jött a probléma, mint ami neked. De ezzel ugyanúgy le lehetne körzözni az összes kanyart, csak nagyon kellett figyelnem. Elhiszem, csak venni kéne egy gumiszettet rá utána. Ésszel. Meg egyébként ugye tudom, hogy nagyon jó rajta a fék, mert tényleg bomba a fék, és még versenypályán is, de azért ott, mikor megérkezünk ezzel a tempóval a lassítóhoz, ott azért kell kontrázni időbe. János kulturáltan próbálja, Igen. És szépen íven megy, amit tőle nagyjából nem ismert. Igen, itt is a kigyorsításon mennyire türelmes volt azzal, hogy ne ússzon még egy picit sem meg neki. Ebbe egy picit jobban adagolható a teljesítmény. Aha. Tehát nincs az a határ, nincs az a lórugás, amit a Mercinél érez. A Mercinél volt, hanem finomabban jön meg, de azért összeszalad a ménes. Gondolom, hát azért 750 tagú ménes az rohangászik sok helyről sok helyre. Látod, egy picit rágondolsz a gázra, és már úszik. Időmérés első kör 46,680 ezred. Teljes idő 1 perc 28,373 ezred. Igen, másfél tized, viszont kikapott már 2 körön. Igen, ott tehát ebből látszik, hogy a rajtban mennyit veszítettél el. Igen, sokat. Igazából nekem is a rajt, nekem elváltotta a 2-est. Az 1-2-t, a 2-3, ezt hallottuk. Tehát, hogy azt úgy
Azt úgy, és utána beraktam D-be inkább, tehát még ott mahináltam a kanyarokba, és a második körön meg a Zsolt a drónt is rámozta a frász, mert belökült elém. Úgyhogy ott bele kellett korrigálnom az egyenes előtt, meg azt hittem neki megyek. Úgyhogy ott ugye kicsit elhagytam a tempót, és utána szerintem valahogy lassítón is rosszul jöttem át, nem oda kerültem, ahol szerettem volna, meg itt a kigyorsítás is egy kicsit olyan nagy. Mert belecsúszott. Itt belecsúszott a kanyar kijárati évbe, elvetted, és talán tudtál újra kigyorsítani. A két fontos kigyorsítás elment, mert itt én bénáztam, ott meg azt hittem, hogy elviszem a drónt. Érzésekre? Alapvetően marha erős, tehát ez is iszonyatosan erős. Én valahogy egy jobb tapadást el tudnék képzelni. 750 ló. Úthenger talán. Ugye ez a gumi szerintem most ehhez a teljesítményhez már kevés. De alapvetően jó, meg tök következetes, de mind a két autóról is ez a véleményem, hogy amúgy nem féltem egyikbe se, azt csinálják, amit kell csinálniuk. Az jó, hogy az asztalnál csak én féltem. Igen, számomra nyilván az M5 jobban kiszámítható, igen, mert én azt ismerem. De szerintem a Merc is nagyon jól szolgálatot, tehát egy kicsit másképp működik. Teljesítményre szerintem nagyon hasonlóak így. Ne legyetek azért ennyire kis lehangoltak, igen. Lehangoltak. Két elég komoly autót vezettek. Igen, nem. Másik két adás kijönne, vagy 3 adás ennyi lóerőből. Nagyjából igen. Tehát, hogy brutálisan megy. Itt tényleg az van, hogy nagyon gondolkozni kell ebbe a kocsiba, hogy közben utána is tudj menni a kanyarokba, mert figyelj, már a 600 lóerős széria is egy fegyver, egy komoly fegyver. Hát igen, úgy megy az autó, hogy a legtöbb átlag ember utcai autós, aki nincs edződve ilyen teljesítmény szinten, nem tudja elképzelni, hogy milyen gyorsan megy az autó, nyomsz egy gázt, és már is 200-zal megy az autó, tehát nagyon észnél kell lenni. Na ez arra rádob még 150 lóerővel, ami egy átlagos kompaktnak. Átlagos autó erejét még. Igen, tehát azért mondom, hogy elképesztő. A mercedeses körökben Csabinak valamiért nem adta ki, egyedül a gyorsulási érték az, ami tőle származik 2,298 ezred másodperccel. Hiába ment Jani először, mindkét körben gyorsabb volt, ráadásul nem is kevéssel. Az első körben még csak fél másodperc, majd a másodikban már gyakorlatilag majdnem 1 másodperc volt a különbség. Az első körben Jani féktávon volt sokkal bátrabb, ez látszik a legnagyobb sebességben is, hiszen ő hozza 137,8 másodperccel, ami elképesztő. Csabi a kör végén nem volt elég gyors, és összességében tényleg leginkább az egyenesekben kapott ki. A második kör elején Jani szokás szerint nagyon bátran megy be az új sikánba, szinte kicsit vakmerően, és ezután a balosban is ő a jobb. Ott különbségben körülbelül 8 km/h ment gyorsabban Csabinál. A hátsó egyenesig már 6,5 másodperc előnyt szed össze, majd az egyenesben megint ő a gyorsabb, megint nem kevéssel. Az utolsó kanyarokban minimálisat adogat már csak Csabinak, de a végén óriási lesz az eltérés. Az M5-nél ismét látszott, hogy ezekben az autókban Csabi teljesen otthon van. Elképesztő gyorsulási értéket hoz Jani, 1,982 másodperc alatt már 60-on van. Az látszik, hogy a szériaautónál jóval gyorsabb az M5, de ez Csabit nem zavarja. A csúcssebességünk még a Mercinél is parasztabb, 138,84 km/h, amit Csabi nyer. Ez az eredmény egyébként a széria M5-nél is gyorsabb. Az első körben gyakorlatilag alig van különbség a két pilóta között, mindössze annyi, hogy Csabi alatt a rajtnál korán vált fel az M5, és ezért egy picit belassul Janihoz képest. Nagyjából ezzel kap ki, de az eredmény nagyon szoros. A második kör elején Jani megint bátrabb, pár századdal vezet, de a hátsó egyenesre való ráfordulást nem csinálja annyira tökéletesen, mint Csabi, utána szinte ugyanúgy fékeznek, de Jani jobban. Ezzel is veszít, és igazándiból az utolsó 2 kanyarban marad benne még. A második kör gyakorlatilag Csabié, nagyon szoros versennyel, de azért Csabi biztosan nyer. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.